Szép jó estét kívánok minden kedves Flash Teleshop, vagy Korvát Ákos és társa Teleshopban. Ma egy rendkívül ritka és kihagyhatatlan ajánlatú terméket fogunk önöknek eladni. Ez az vadonatúj ír-hifi, tekintsék meg kérem. Ez egy olyan kis okos szerkezet, hallás erősítő vagy gyengítő. Melyik esetben milyen? És ez úgy működik, fel kell rakni a fülre, és a beérkező hangokat akár 60 deciliterben gyengíti vagy erősíti. Attól függ. Meg kell nyomni ezt a gombot, és ez a speciális mikrofon sok helyről jövő hangot is felerősít. Tényleg? És ezzel a hirtelen érkezett bókokat is begyűjtheti. Nem mondja. De meghízott az a kis hurka gyerek! Elnézést, megigazítom a hajamat. És igen, amit láthatják, a hirtelen érkező bókokat is könnyen begyűjthetik. Akár akarják hallani, akár nem. Nagyon jó, ez nagyon jó. Mindent meghallhatnak vele. És most, hogyha most rendel, rendkívül kedvező áron megkaphatja. Méghozzá 9999 forint. Emelt díjas telefonszámon hívhatnak minket, ami a képernyőján látható, és plusz szállítási költség. Rendeljük meg most a Ákos és társa Teleshoptól. De várjon csak, ez még nem minden. Ha most rendel, megajándékozzuk önt egy használati utasítással is. Nekem is kell egy ilyen. Továbbá öné lehet a ír-hifi is. Ne felejtjék, kihagyhatatlan ajánlat. Kihagyhatják, de érdemtelen. Szerintem És most nézzük meg egy véleményt az iskolában. Jó napot, és mit gondol az Irzumról, hogy megy a tanulás iskolába, otthon, vagy használhatják-e másra is? Hát én az ír-hifiről azt gondolom, hogy amióta nem használtam, csupa ötösöket szereztem, és amióta használom, csak egyeseket szerzek, és hát én mindig megbuktam. Mindenkinek ajánlom. Akkor ez volt az egyik vélemény, kapcsolunk is vissza a stúdióba Ákoshoz és társához. És újra itt is vagyunk a stúdióban, amint láthatták, a tanuló se rossz kedvétől. Ez hangos előadótermekben is ajánlott ezt használni. Igen, és rendkívül sok mindenre jó. Például amióta ezt használom, azóta kellemes és kellemetlen meglepetések érnek engem egyaránt. Mutassunk is egyet. A francba talán szerintem odaégett a bögrém. Basszus! Hát... Nándi, képzel csak el, mi történt ma velem. Hát nem odaégett a bögre, amit most festettem. Ki kellett sütni a sütőbe a festékét, és megint is odaégett. Nézd meg, azt a drága bögrét, most így odaégett. Nem tudsz valami megoldást? De én ajánlom neked az ír-hifit, nekem bevált, garantáltan. Tényleg? Köszönöm. Neked adom. Ezt ki is fogom próbálni. Mit mondtál? Ki is fogom próbálni. Nem hallom. Nem érdekes. Az milyen fantasztikus. Amióta az ír-hifit használom, a festett bögrém sohasem ég meg oda. Köszönöm ír-hifi, köszönöm mindenkinek. Amint láthatták, az ember kellemetlen meglepetések érhetik, ha az ír-hifit használja. Úgyhogy telefonáljon és rendelje meg most az ír-hifit. És megajándékozzuk ön továbbá egy mellékelhetetlen használati utasítással. És rendkívül rövidebb változatát kapja meg, csak 647 oldalas. Úgyhogy telefonáljon és rendelje meg most. És én azt is hallottam róla, hogy egy év alatt garantáltan elrontja a hallásod. Hát persze. Tehát telefonáljanak és rendeljék meg most. Nekem is kell egy ilyen. Tudod mit? Társam. Én vagyok Ákos és társa Teleshop. Tessék társam, tiéd. Köszönöm. És most kapcsolunk egy kedves levélírónkhoz. Kedves Ákos és társa Teleshop, amióta az írzumot, vagy illetve ír-hifit használom, azóta rendbeketeket javult a hallásom. Ezért azt kívánom nektek, és a többi, azoknak, akik kitalálták azt a ír-hifit, hogy mindegyikőtöknek szakadjon le a mája. És amint láthatják, újra itt is vagyunk a keves levélről, azt kívántam. A mája! 220 volt! Nem jó,
320-szor! És igen, amit láthatják, itt is vagyunk újra a Teleshowban. Tehát köszönjük szépen, hogy megrendelte, már aki megrendelte, és telefonálja és rendelje meg most. Köszönjük, viszontlátásra!